hogy ez az ország a kulturális identitására büszke, felvilágosult, sikeres és nyitott európai ország legyen. A szolidaritási akcióban részt vett, és azóta is szerveződő szülők nem pártszimpátia szerint bírálják az oktatási rendszert. Felelős szülők vagyunk, gyermekeink Európa szerte tisztelt jogaiért kiállunk, gyermekeinknek pártszimpátiától függetlenül a legjobbat akarjuk. Kulturális hagyományainkon a nyugvó, európai szinten versenyképes, egyben a gyermekkor szépségeit megőrző közoktatást. Nem történelemhamisítást, nem elavult tudást, és nem értelmetlenül túlterhelt, szorongó gyermekeket. Nem hallgathatunk tovább. A szülők pártszimpátiától függetlenül elvárják a normális közoktatási viszonyok kialakítását és a korszerű oktatási elvek alkalmazását. A korszerű és szabadabb iskola nem világnézet és pártszimpátia kérdése. Gyermekeink az oktatás minden területén a legjobbat érdemlik. A jövő orvosa, gázszerelője és állattenyésztője. Mindannyian beszéljenek idegen nyelvet, legyenek tisztában a digitális világ alapjaival, kapják meg a képzésükkor a lehető legjobb szakismeretet, és legyenek képesek tudásukat folyamatosan megújítani, a világot maguk körül kritikával szemlélni. A sajátos nevelési igényű gyermek